Miért fontos a tanulási terv? Tanulási terv, nagyon komolyan hangzik, ugye? Ha szeretnél jobban beszélni magyarul, akkor nagyon-nagyon sokat kell tanulnod, ezt tudod. Sok-sok évig minden nap, vagy majdnem minden nap tanulsz, és akkor talán jól tudsz magyarul beszélni. A tanulási terv azért fontos, mert kell struktúra, hogy mikor tanulsz, hogy mit tanulsz, hogy hogyan tanulsz. Szerintem egy nagyon tipikus szituáció, amikor szeretnél tanulni 30 percet, vagy egy órát, és leülsz, fogod a telefonodat, vagy nézed a laptopodat, és azon gondolkozol, hogy mit tanuljak, mit csináljak. Itt van ez a videó, ez érdekesnek tűnik, de itt van ez a poszt, ez is nagyon érdekes, de nem, én egy másik videót is szeretnék megnézni, de nem is tudom, mit csináljak. Ez a videó, ez talán túl hosszú, de ez meg túl rövid. És keresem a tökéletes videót, vagy keresem a tökéletes podcastot, milyen videót nézzek ma, vagy milyen podcastot hallgassak. És amíg a telefonodon görgetsz, scrollozol, és keresed a tökéletes videót, a tökéletes podcastot, vagy a tökéletes szöveget, amit elolvashatsz magyarul. Vége a 30 percnek, vége a tanulási időnek, és ma nem tanultál semmit. A következő nap újra ez történik, a harmadik napon újra ez történik, és akkor néhány nap múlva azt érzed, hogy ez nagyon frusztráló, és nagyon fárasztó, mert mindig ott ülsz 30 percet, de nem tanulsz, vagy nem tanulsz hatékonyan, és ezért nem tudsz jobban beszélni, és nem érted jobban, amikor magyarul beszélnek. Na és ezért kell a tanulási terv. Mert amikor leülsz, és 30 percig szeretnél tanulni, akkor tudod, hogy pontosan mit kell csinálnod. Ha van egy jó tanulási terved, akkor időt és energiát spórolsz. Ez nagyon jó, nem? Ki nem akar időt és energiát spórolni? Nem kell minden nap azon gondolkodni, hogy mit tanulj. És a jó tanulási terv az természetesen az inputtal kezdődik, vagyis olvasni kell, vagy hallgatni kell, vagy nézni kell valamit, és fontos, hogy ez is automatikus legyen, vagyis automatikus input kell. Mit jelent az automatikus input, és hogyan lehet egy jó automatikus tanulási tervet is csinálni? Na, ezekről beszéltünk a januári Easy Hungarian workshopon, és ezt a workshopot most január 22-éig ingyen meg tudod nézni, de regisztrálni kell a patreon.com/Easy Hungarian oldalon, ott van egy free membership opció, és a workshopot természetesen január 22-e után is meg tudod nézni, de csak akkor, ha ott vagy az Easy Hungarian magazinban, vagy a klubban. Ha érdekel a magazin vagy a klub, akkor most gyere, mert most januárban 5 éves az Easy Hungarian magazin, és ezért most 40% kedvezményt kapsz az első hónapban. Szóval ne felejtsd el, hogy január 22-éig ingyenes workshop, és 40% kedvezmény az első hónapban a magazinban és a klubban is. patreon.com/Easy Hungarian.